konor csetelem, szép estét, Gyuri, ez itt a TikTok chat. Szia! Te egy mi a fasz? Rörke vagy? Rörke? Nem, ő Conor McGregor. Legalább ő írte, ezek miért neked? 36 lába van, mégis botlik a nyelve. Miben pólód van, ezen nem forrad a nevetés. Hányás korod van, szia, jól vagy? iWatch, lesen vérnyomásom, hova esel? Inkább iszom egy megyesedik, sislok az M1-esen mama. Én is kapott, áteszem, pedig sose volt. Hozzáteszem, szakadékban levezetem, szakaszosan vesztegetem. Elmémel, mindig levezel, mikor anyád leszáll a faknizmomról. Vas taps! Egyik szó volt helyes, csak jobb szöveget látok, mikor betűtészát hányok, nyelvújtót bántok a sorstól, egy nagy választ várok. Van élet a társadalom sertésből. I'm going crazy, I don't know what I should do. I keep dipping, but you stick to me like glue. Try to listen, but all that keep coming. I'm going crazy, I'm going crazy, going crazy, I'm going crazy. Tudsz enni, miért kell helynek ennek kelni, és ilyenekkel verni? Én is iszom, bennem van a joy, ahogy írják, csak a top zsoly. Vaj van a fülem mögött, baj van az agyam ütött, ilyet ír és nem hajtom el. A nyelves vagy. Ciao, szuper bodira készülök, milyen formát tarts csak. Ez 4D sakk. Várj csak, várj. Tar, az egy falu csak, lehet a nők formások, de a gömb is egy forma. Gyuri, falu és a nők, tegyél le róla, szükség lesz norma florra, meg egy jó tanácsra. Az kéne folyjon a hangfalba, hogy Gyuri egy nagyisten Jézus atyája. Atya, hagyjuk ezt a faszba. Föladom. Vége. Föladtam. Jó, utolsó. Jó. Maximeter ezenbe fingasz, de gyorsan jössz komoly, na ne babojgatja rágot moly, mőn a lógó, mohó, jó daj, jó kendben jó daj, jön a szádba jó lidar, fáj a vős, jön a nem baj, égnek álló haj, ejakuláljon, jaj, most én kérdezem tőled így, szeretsz gocizni? Vagy focizni? Tanuljatok már meg írni!